Sziasztok gyerekek, van egy keleti mondás, egy kép többet mond 1000 szónál, és valóban a hasonlatok, a metaforák sokkal többet adnak át, mint az a néhány szó, amiből időnként állnak. Nem véletlen, hogy a nagy tanítók, és köztük a legnagyobb, ugye Jézus használta ezt az eszközt, hogy hasonlatokkal világítsa meg a tanítását. És én is nagyon szeretem, ugye nem véletlenül mondják szóképnek, egy kép többet mond 1000 szónál, és a napokban a Facebookon, az álomfejtő csoportban az egyik csoporttársunk az álmát mesélte el, és hát úgy jellemezte a Föld jelenlegi helyzetét, hogy péntek 24 óra van, és a Titanichoz hasonlította, ahol süllyedt a hajó, és az utolsó percig szólt a zene. És tényleg így van, gyerekek, hogy nagyon sokan táncolnak, mulatnak, isszák a parat, jaj, de jó. És aztán utána, mivel fölkészületlenek, nagy meglepetésként éri őket a jeges ár, és hogy elsüllyedt a hajó, és már ugye végleg bedőlt. És ugye mindenki látja, olvassa a híreket, hogy szennyezett a levegő, járványok tizedelik az állatokat, az embereket, különböző új betegségek, a poloskák röpködnek, másutt a sáskajárás van, a tengerek vize mérgezett, a halakban, tengeri halakban higany van, a 2 milliós tonnás műanyag sziget úszik az óceánon, és minden egyes halban vannak ilyen apró kis műanyag darabkák, és ezek belekerülnek az emberi táplálékba. De igazából nem ez a baj, ez csak a tünet. Ez annak a tünete, hogy az emberiség még nem rendezte, legalábbis az emberiségnek egy nagyon nagy része nem rendezte a Jóistennel és az embertársaival való kapcsolatát. Az, hogy minden és mindenki egy, mert oda kell eljutnunk, hogy a Jóistennel is egynek lássam magam, Jézus mellé állva tudja mondani, hogy atyám és én egy vagyunk, és a körülöttem lévő világban is magamat lássam, és akkor már is ugye az ember egészen másképp viselkedik, és egészen másképp gondolkodik, mert saját magát senki nem szereti szemetelni, és mérgezni, és tönkretenni. Tehát itt az idő, és ugye az ember azt mondaná, hogy meg kell kongatni a vészharangokat, de akinek van szeme a látásra, és van füle a hallásra, az már réges-rég tudja ezt. Aki meg nem, az meg táncol, az nem hallja a hívószót, mert éppen bedobja nem tudom, hajnadik pohár italát, és ropja a táncot, és jól érzi magát. Tehát mégiscsak lehet azért néhány olyan ember, aki már ébredezik, vagy már nagyon közel áll az ébredéshez, aki már egy kicsit a határvonalon van, és azért mégiscsak lehetne még egy néhány embernek a kataklizma előtt egy kis lehetőséget adni. És nem kell félni senkinek, hiszen ugye nem szűnik meg a Föld. A Föld egy több osztályos iskola, ahol különböző fejlettségi szintű emberek vannak, de egy osztályban. És az ebből keletkező ugye konfliktusok és surlódások, ezek fejlesztik úgy a fejletteket, mint a kevésbé fejletteket. De ezt a többosztályos iskolát most iskolaként egy időre be fogják zárni, és üdülő nyaralóhely lesz a jó tanulóknak. Ennél fogva most nagyon érdemes az emberek egy kicsit oda tenni magát, hogy áttekintse az életét, a Jóistennel való kapcsolatát, hogy mit tudna javítani, az embertársaival való kapcsolatán mit tudna javítani, mert amikor már villan a traffic-pax, akkor már késő behúzni a féket. Addig kell olajat tölteni a lámpásban, még nem harsan föl a kürtszó, hogy itt a menyegző. Utána már hiába, akkor már nem lehet. Most még van idő, ébredjetek,
és mindenki alakítsa át az életét. Sziasztok, gyerekek, hello!